Sziasztok, Bendegúz vagyok, és itt vagyunk a Gyöngyiben. Sziasztok, Gyöngyi vagyok, itt vagyunk a Bendegúzban. Lamázokko géppel dolgozunk, és imádjuk a moniszirupokat. Itt a Bendegúzban szendvicsek frissen készülnek reggel, itt sütjük hozzá a bégelt. Kétféle kávénk van egy brazil kávénk, ami az állandó kínálatban benne van, és mellette mindig van egy vendégkávénk. Számunkra a Panna Koktél nem csak egy beszállító, hanem valódi partner. Ha ötletre, inspirációra van szükségünk, vagy csak szeretnénk kipróbálni valami újat, mindig számíthatunk rájuk. Ez a fajta szakmai háttér és támogatás adja meg azt a pluszt, amit mi is szeretnénk továbbadni a vendégeinknek. A kiszállítás gyors, tegnap megrendeltem, és már itt is van. Köszönöm! Légy a Panna Koktél partnere, és most megajándékoznak téged egy karton Fever Tree tonikkal.